Nagy tisztelettel köszöntöm megemlékezőket 1956. október 23-a nemzeti ünnepe alkalmából. Úgy gondoltam, mielőtt az ünnepi beszédet meghallgatnánk, bő egy hete történtek a választások, egy pár gondolatot meg is szeretnék mondani. A kampány időszak lezárult. Következik egy 5 év, most egy meghosszabbított ciklus az előzőekhez képest, ahol úgy a képviselőtestületnek, mint nekem, komoly feladataink lesznek a település érdekében. Én úgy gondolom, hogy 9 éve vagyok Budai Jenő polgármestere, 9 év mögöttem, 5 év előttem, tehát már nem mondható, hogy kezdő lennék, és úgy gondolom a képviselő többsége is már gyakorlott képviselő, persze vannak újak is. Én köszönöm a képviselőtestület nevébe úgy a saját csapatom, a kívülről indulók, a másik oldalról indulók nevében, hogy a bizalmukat adták a mi tevékenységünkben. Én úgy gondolom, hogy teljesen mindegy, hogy ki hogyan jutott a testületbe. Mi egységesen az a mi dolgunk, hogy a Budai Jenő épüléséért és a Budai Jenő közösség alakításáért dolgozzunk tovább. Az elmúlt 9 évben, hát persze én emlékszem, hogy voltak hullámvölgyek, voltak nagyobb teljesítmények, és úgy hiszem, hogy az elkövetkező 5 évben is hasonló dolgok lesznek. Mint ahogy már hallottuk, hogy a közigazgatási átalakítás nem állt meg. Tehát amit én jósoltam annak idején egyik kiadványomban, hogy ez azért meglepődnék, ha nem történne meg, azért most már bejelentették, hogy nyilván különböző változások lesznek, mert van mit csiszolni azon az új rendszeren, amiben most végezzük a tevékenységünket. Tehát mi fölkészítünk erre a feladatra. Nyilván most már program kampánybeszédet nem akarok mondani, hiszen annak az időszaknak vége. Amit mi megígértünk, azt én szeretném megvalósítani, és persze lehetnek majd olyan feladatok is, amire nem is gondoltunk, és jönnek, tehát azokat pedig szeretnénk sikeresen megoldani. Szeretnénk továbbra is a falu közösségének a kovácsolásán dolgozni. Én úgy gondolom, mi az elmúlt időszakban elég magas szinte emeltük a település közösségi munkáját, a térségben is elismerten. A képviselőtestületnek együtt kell működni a falu lakosságával elsősorban, együtt kell működni a település intézményeivel, együtt kell működni majd a közös településekkel, és nem utolsó sorban a régiónak a településeivel azon, hogy miután a település önmagában nem tud fejlődni, csak úgy, ha egy bizonyos közösségben összefogva tudjuk emelni a település színvonalát. Tehát ezért nagyon fontosnak tartom más településekkel való együttműködést. Belülről mi csak úgy tudunk változtatni, ha a kívülről jövő intézkedésekre, együttműködésekre odafigyelünk, és ezzel Budai Jenő javát szolgáljuk, ami teljesen természetes mindannyiunknak is érdeke. Köszönöm a megválasztott testület nevébe és a magam nevébe is a támogatást, és én azt tudom csak ígérni, hogy ennek a szellemben fogunk dolgozni a jövőben. Köszönöm szépen! Tisztelt emlékezők, kedves Budai Jenőiek! Azon köztes generációk egyikéhez tartozom, melyek tagjai nem éltek még 1956-ban, viszont diákkoruk legalább részben a rendszerváltás előtti évekre esett. A Kádár korszak milliójéhez hozzátartozott ismerősök körében a következő számtan példa emlegetése. 8x6, 48. 8x7, 56. És akik emlékeznek rá, arra is emlékeznek, hogy hozzátették, ezt jó megtanultuk. Nem iskolákban, nyilvános fórumokon tanultuk az 1956-os forradalom valódi, vagy esetleg valódinak hinni akart történetét, hanem szüleinktől, nagyszüleinktől, vagy az utcán beszélgetve idősebbekkel szájhagyomány útján. Ma egy történelem érettségi vizsgán nagyjából ennyit kell tudni 56-ról egy magyar diáknak. 53-ra a magyar
gazdaságban súlyos zavarok léptek fel. A tervezett 50%-os emelkedés helyett a lakosság életszínvonala csökkent, a félelem uralkodott el az országban, meghalt Sztálin és belpolitikai enyhülés következett be. Rákosit elmozdították a kormány éléről, Nagy Imrét kinevezték, és az új kormány alatt jelentős döntések születtek. Emelték a munkások bérét, csökkentették a több ezer fogyasztási cikk árát, eltörölték a kuláklistát, engedélyezték a TSZ-ből való kilépést. És kialakult a párt vezetésben is két nagy csoport. Az egyik a Nagy Imre vezette reformerek voltak, a másik pedig a Rákosi és Gerő irányította sztálinisták. Az 1953 és 56 között lezajlott belpolitikai események megváltoztatták a közhangulatot. A társadalom jelentős része, különös az értelmiség és a parasság felsorakozott Nagy Imre mögé. 56 őszén megélénkült a politikai élet, különösen az értelmiség és az egyetemi diákság követelte hangosan a változásokat, többek között a szovjet csapatok kivonását, Nagy Imre miniszterelnökké való kinevezését, a több pártrendszer visszaállítását, a Kossuth címer visszaállítását, a Sztálin szobor lebontását. Az 56-os forradalom kirobbanása azonban váratlanul érte a párt vezetőit és a társadalmat egyaránt. 56. október 23-án 12 óra 53 perckor Piros László belügyminiszter felhívását olvasták be, melyben megtiltották Lengyelország melletti békés szolidaritási felvonulást. Ugyanilyen váratlanul 14 óra 23 perckor az utcai gyülekezési tilalom feloldását adta hírről a rádió, így még azok is értesülhettek a demonstráció tervéről, akik nem követték a politikai eseményeket. Az egyetemisták szolidaritási felvonulása délután 3-kor kezdődött a Petőfi szobornál, ahol Sinkovics Imre színművész elszavalta a nemzeti dalt, majd felolvasták a 16 pontot. Néhány óra leforgása alatt a tüntetők száma 200 ezerre nőtt, és a néma felvonulás hangos kommunista ellenes tüntetésbe ment át. A tömeg kórusban skandálta. Nagy Imrét a kormányba, Gerőt meg a Dunába, meg az, hogy ruszkik haza, meg az, hogy aki magyar, velünk tart. Megjelentek a tüntetők kezében a lyukas zászlók. Ezek váltak a forradalom jelképévé. A BEM szobortól a felkelők egy része a parlament elé vonult, és jó néhányan a Bródy Sándor utca felé vették az irányt, hogy a rádióban beolvassák a követeléseket. A felkelők elfoglalták a rádió épületét. A gyülekezési tilalom és tatárium kihirdetése október 24-én, majd a szovjet tankok megjelenése Budapest utcáin a fegyveres harcokhoz vezetett. Felkelő csoportok alakultak a Korvin közben, Széna téren, a Baross téren és a főváros külső kerületeiben is. A budapesti forradalom híre eljutott a vidéki városokba, az egyetemi központokban és a kisebb településeken, egyaránt tüntetésekre, fegyveres összecsapásokra került sor. Parlament előtt történt véres provokáció október 25-én még jobban felszította a nép haragját. Az országház előtt békésen és fegyvertelenül tüntető tömeg közé az egyik kormányépület tetejéről váratlanul AVH-s alakulatok sortüzet zúdítottak, 100-150 halott és sok száz sebesült maradt a téren. A forradalom ezután átterjedt a társadalmi élet minden területére. A munkahelyeken, így a gyárakban, üzemekben munkástanácsok alakultak, és a kormány egy nagy válaszút elé került. Vagy katonai erővel leveri a forradalmat, vagy a társadalom többségének követelésével azonosulva a forradalom mellé áll. Október 28-a pedig azért fordulat, mert Nagy Imre ez utóbbi mellett döntött. A nép a nemzet mellé állt. Ezt a döntését a szovjet vezetés is támogatta,
A kormányfő látszólag szabad kezet kapott a helyzet megoldására. Bejelentette a szovjet csapatok kivonását a fővárosból. Október utolsó napjaiban történelmi horderejű változások indultak meg. Úgy tűnt, hogy a forradalom győzött. Ekkor még nem tudták, hogy a nemzetközi események hatására a szovjet vezetés korábbi álláspontját megváltoztatva, október 31-én a magyar forradalom fegyveres eltiprása mellett döntött. Az egyiptomi válság fegyveres megoldásától távol maradó Szovjetunió cserében az USA-tól szabad kezet kapott a magyarországi forradalom reveléséhez. Október 4-e hajnalán a szovjet hadsereg országszerte megkezdte a magyar forradalom leverését, a főváros megszállását. 5 óra 20 perckor Nagy Imre utoljára szólt a nemzethez. A kormány azonban katonai ellenállásra nem adott parancsot, tagjai elhagyták a parlamentet, és a jugoszláv nagykövetségre menekültek. A felkelő csapatok parancs nélkül is felvették a harcot a szovjet tankokkal. Házi készítésű molotov koktélok, a géppuskák legfeljebb kisebb veszteségeket okoztak az ellenségnek, de a szovjet tankhadosztályok megállításához kevésnek bizonyultak. Tisztelt hölgyek, urak! Ma is aktuálisnak és a rendszerváltással megvalósultnak érezhetjük a szovjet csapatok kivonására, március 15-ének nemzeti ünneppé, október 6-ának pedig a nemzeti gyásznapán nyilvánítása vonatkozó követelését és a független magyar kormányra irányuló kezdeményezését is. A Rákosi rendszer felszámolását, a Szovjetunióban raboskodó hadi és politikai foglyok hazaszállítását egyértelműen a kor kívánatai mondatták elődeinkkel, de az alkotmány betartására felszólító pont soha nem fog veszíteni az aktualitásából. Mióta már a történelemórákon, hivatalos megemlékezéseken, TV csatornák ünnepi műsorai alapján idézhetjük fel, mi is történt akkor, meghallgathatjuk a még hál' Istennek köztünk lévő át- és túlélőket. Fejet hajthatunk az áldozatok emléke előtt. A rendszerváltás óta eltelt már 25 év. Persze talán törvényszerű is, hogy fakulnak az emlékek, hiszen minél több év telik el, annál megszokottabbak lesznek a hivatalos ünnepeink, hiszen egyre kevésbé jelent újdonságot az 56-ról való igaz beszéd. Nem félek attól, hogy a megemlékezések egyszer végleg maguk alá temetik 56-os hőseink hagyatékát.
Most eljött számunkra az emlékezés napja, mikor szárba szökkent hősök áldozatja. Sírjaikon fényes, piros lángok égnek, melyek hőstettekről és pesti srácokról legendát regélnek. És hála a kegyelem örök istenének, hogy a fénylő gyertyák már szabadon égnek. Legyen csendes az álmuk, mert nem haltak hiába. Letarolt erdők fái, úgy fekszenek vigyázva. Föltömte szájuk, vémán kiált időtlen esküt. Elvetett maga rögben a csontmeszelen testük. Feldúlt sírjai komécses, október tűzvirága. A holtak jogán kérdez, válasz mit se várva. Múltunkat elrabolták, a sivár jelen hallgat. Ők élik túl, a holtak, a győztes forradalmat. Hol zsarnokság van, ott zsarnokság van. Nem csak a puskacsőben, nem csak a börtönökben, nem csak a vallatószobákban, nem csak az éjszakákban kiáltó őrszobában, ott zsarnokság van. Nem csak a füstsötéten, lobogó vádbeszédben, beismerésben, rabok fal morzéjében, nem csak a bíró hűvös ítéletében, bűnös, ott zsarnokság van. Nem csak a katonásan pattogtatott vigyázban, a tűzben, a dobolásban, s abban, ahogy a hullát gödörbe húzzák, ott zsarnokság van. Ott zsarnokság van. Láttok százezer vén paraszti udvart, süppetek csendben, nagy paroszloktól ülve. S látom, hogy százezer meghasadt küszöbön, százezer paraszt ül tenyerébe borulva. Pitvarnak, kamrának széttört az ajtaja, szél futkos be rajta, öldösni a csendet. Skin, szérűs kertnek fekete szalmáján, vak história, vers csikó tellett. A gyanakvással önérzetében megsértettébb nem csapat lármát, csak összenézett és legyintve megvont a vállát. S végezte sok dolgát nyugodtan, fekete bányákban görnyett, forgatta a kalapácsot és bevetette a földet. Mert az embernek élni kell, élni és cselekedni. Nem volt több dolga, mint máskor, s nem volt több ideje pihenni. Vezérei ostobaságát jó szívvel meg is magyarázta, csak a gyanakvás fáj szívének, s rászokott a szomorúságra. S ha csuklott is magányos sírás, fegyelmezett volt szobararca. Sok könnyeit, sebeit, gondját önáltatással letagadta. Mégis felütötte fejét, a kétség és a bánat, hol késik már melege, lángja az ember csillagának. A Petőfi szobor felől, Kossuth utcáján özönöl, háromszín oltalma alatt az ifjú magyar áradat. Vonul a háromszínű sor, egy ember fürtös balkonon zászló merészkedik elő, könnyet ejt a járók elő. Feltámadási körmenet vonul. Hívő magyar sereg, ezernyi résből fényre jő, egy egész országi tüntető, te föld alatti szenvedély. Így bújtogass, magyar ne félj, hírrel híreszteld, szerte szét a szabadság eljövetelét. Ébredj magyar, halló mint gyalázat, makondok szeret, jöjj el közénk égő szíve, s emel fel büszkén a fejed. Birka fejjel gyávák járnak, napba nézi a mi szemünk. Ne várj tovább, ma határoz, velük jössze, vagy ellenük. Kelj fel magyar, ébredj már, kelj fel mint a nagyok, mint Dózsa György, kinek unokája vagyok. Hova tart ez az ország, nem látod? Széthordják, vágják. Ó magyar, miért engeded? Embered, csak egyedül szenveded? Miért nem tartunk össze? Miért húzunk szét? Miért tapossuk így közönnyel a magyarok istenét? Miért hagyjuk emberek magunkat? Azokat fent pénzért alszanak, hazudnak, és ezt mind a miénkből teszik. Rágják, nyúzzák a bőrünk, és a húsunkat eszik. Utódai a mártíroknak, mi döntsük el a holnapunk? Pitonfák nőnek virágok közt, ha nem merünk, ha hallgatunk. Kiégetik a lelkeinket.
késő már, ma kiáltjon! Ki van velünk és ellenünk? Követeljük a szovjet csapatok azonnali kivonását! Új kormány anyagra vezetésével! Követeljük a bűnös vezetők leváltását és bíróság elé állítását! A gazdaság életelszervezését! Teljes véleményszólás és sajtószabadságot! Március 15-ét ünnepi október 6-át gyásznappán nyilvánítsák ki. Az ártatlanul elítélt politikai foglyok szabadon bocsátását. Nagy Imrét a kormányba! Rákosít a Dunába! Aki magyar velünk tart! Vesszel a tökét, éljen a törvény! Nem állunk meg félutot! Szállítmus muszuljon! Ruszki haza! Ruszki haza! Ruszki haza! Nagy Imrét a kormány! Igaz mondom a rádiót! Nagy Imrét a kormány! Igaz mondom a rádiót! A rádiónál a 16-on dolgozat nem követelték a felkelőt. Ezt azonban megtagadták tőlük. A felnőtt a megjelző magacskatát. Sötéten és során belőttek az első ölések. Megindult a fegyveres harc. Minket meggyaláztak, megöltek. Hernyúlt apak halomra törtek. Töltött ágyú csövekkel vártak. Tízszeres vasgyűrűbe zártak. Bombáztak, lőttek, aprítottak. Fegyvert letenni szólította, hazug szavakkal fenyegetve, hivatkozván békére, rendre. Nekünk nem kell semmi rend, ha tűz és terror teremti meg. Minékünk nem kell jó barátság, ha ágyú szóval magyarázzák. Minket nem győz meg ér, sem eszme. Bombázva és szurony szegezve. Megyünk, s valami láthatatlan áramlás szívünket befutja. Akadozva száll még az ének, de már miénk a Pesti utca. Nincs más teendő, ez maradt, csak ez maradt már menedékül. Valami szállóragyogás kél, valami szent lobogás készül. Zászlóink föl, újongva csapnak. Kiborulnak a széles útra. Sejem színei kidagadnak. Ismét miénk a Pesti utca. Piros a vér a Pesti utcán, munkások, ifjak vére ez. Piros a vér a Pesti utcán, belügyminiszter, kire lövetsz? Kire lövettek összebújva ti megbukott miniszterek? Sem az AVH, sem a tankok titeket meg nem mentenek. S a nép nevében, aki fegyvert vertél szívünkre, merre futsz? Véres volt a kezed már régen, Gerő Ernő. Csak ölni tudsz. Ne csinálj magadnak faragott képet. Mi nem csináltunk, de csináltak mások. Nem jöttek az ifjú óriások. Hiába volt ferdebalság. Jött a robosztus fiatalság. Jött úgy, mint kegyetlen bosszus vad förgeteg, s ezért kolosszus a porba dölt. Mert évekig gránit kockákon állvány dőfösködött, ledölt a ne sztálini válvány. Üdv a válvány ledöntőjének, üdv, dicséret és hálainek. Te néked, magyar fiatalság, ki voltál most bátrak bátra, de egy nagy végzés van még hátra. Tűnjenek el a bálványromok, és hogy megbocsátassék a régi vétek, ti, kik, a bálványt döntöttétek. Építsetek, építsétek fel a szívetekben is a templomot. Másnap, 24-én reggel, szovjet tankcsapatok vonultak be Budapestre a felkelés elfolytására. Az idegen katonaság megjelenésével a felkelés nemzeti szabadságharcá változott. A főváros számos pontján a fegyveres ellenállók vették fel a harcot. A harcosok között sok volt a 10 éves pesti srác. Dúlt otthonom rég összedőlt. Kifordult alólam a föld. Társaim átára elsodorta. Mögöttem a poklok pokla. Előttem vadsziklák merednek. De ne kivágok a meredeknek, mert élek még, ha törten is, a vérben is, a görcsben is. Még ha utolsó is vagyok, kit az özönvíz meghagyott, de harcom, végig harcolom, s a lobogót megmarkolom. Megmarkolom, s nem hagyom, ha le is szakad a két karom, ha két lábam térdig kapig, de feljutok a csúcsokig. S utolsó jussomat, a szót, ezt a szent tépet lobogót kitűzöm fenn az ormokon, s a csillagoknak meglobogtatom. Thank you.
Te napköziben nevelkedett apró kamasz, te, kinek élete mindössze vagy 15 sivár tavasz, te, kibe már az ABC-vel tömték az ideológiát, a szovjet tankok vattüzében zengted a szabadságdalát. A tankok acélzáporában sem remeg egy gyenge kezed, bátran markoltad meg a géppisztolyt, és szóltad rájuk a tüzet. Kicsi szíved tán összerezzed, de lábad bátran szaladt, kezedből nyugodt, biztos ívben repült a benzines falack. Te pesti srác, te hősök hőse ontotta drága véredet, s a kivívott szent szabadságban megkaptad érte véredet. Te kicsiny bajtás, esküszünk, hogy megvédjük ezt a drága vért, mert nem lehet, hogy kicsiny szívet hiába ontott annyi vért. Csak 16 éves volt, kormányközi srác. A szeme csodálkozva nyílt, így fogadta a halált. A szovjet tank csak tovább csörtetett, és lőtt számolatlanul. A katona is áldozat talán, mert lélektelen arctalanul. Azt hazudták, a szabadságot védik, Suez-nél a szovjet hazát. A Duna hallgató csörgetetett végig, rakpartokra sodort egy holt katonát. Csak 16 éves volt, kormányközi srác. Egy kék szemű lány a ligetnél várta, hiába, hiába, hiába. Rian a föld, falak dőlnek, kék hasonákkal zeng az ég. Barlangjából a dohos kőnek az ember újra fényre lép. Fonnyadt testünket záporozza, sápat arcunkra hullanak. Szédülten, szinte tántorogva, szabadság, szívjuk sugarad. Sötétből tárul ki a szívünk, nyíló virág a föld felett, szolgaságból fényderítünk, fegyver nélkül is győztesek. November 1-ére országszerte megszűntek a harcok. Magyarország ezen a napon kilépett a Varsói szerződésből, és semleges államnak kinyilvánította magát. Néhány napra szabad ország lett. Emberek, győzött a forradalom! Győztünk, győztünk, tavasz lett az őszünk, győztünk, győztünk. A vérben születtem újra, eddig hallgatás volt a nevem. A rendszer kötött jogúsba, bár remegett, de írt a kezem. Agyam cikázott, nincs kiút, csak így, csak mindig így tovább. Könnyes szemmel nézett népem a világ legnagyobb mártírját, mert másnak is szent, de nekünk a szabadság egy örökség, amit apáink hagytak ránk, s vér az élettel közösség. Idegen csizma tipott le, s egy nemzet alatta vonaglott, hát hol vagy Petőfi, Kossuth, régi szabadságharcosok, s láttam új hősöket nagyot, kik testükkel megengedték a régén elvetett magot. Ma már az égig nő szép fa, a szabadság boldog édene, eltűnt a gúzs, a lánc, a könyv, s ez a harcoló hősök érdeme. Ez volt hited szent, a nagy eszme, te sokat vádolt ifjúság. Ezért nyílott ki meleg véred, frissen bomló rózsaág. Fent lobogsz már csillagokban, örök fényeddel üzened, örök él, hősök népe, örök él, majd nemzeted. Nagy Imre miniszterelnök, és ma létett a honvédelmi miniszter, nem tudták, hogy állás készül a háttérben. A Szovjetunió ellenkormányzatot létre Kádár János vezetésével. 1956. november 4-én vasárnap hajnalban megindult az első erejű szovjet támadás a magyar forradalom elkaparására. A főváros lakossága ágyúdörgések helyére. Pest felett lomjelző lövedékek, füstgömbök, csatazaj. Sok a halott. 5 óra 20 perckor a Szabadkossuth rádióban hangzott el Nagy Imrének népéhez intézett utolsó szólalata. Thank you.
Az utak mentén lompos tankok, s állik felfegyverzett katonák. Vártak, még nem kaptak parancsot, hogy eltiporják a csodát. A forradalmat, mely kihajtott a megrekkent posványon át. Emberré mosdatván az arcok, hazug kétszínű fintorát. A forradalmat, mely kitárta a lelkekhez, s a nagyvilágvezető láncolt kapukat. Dunaparton hittől égve, nem félve járt a város népe, s a fák hullatták lombjukat. Novemberben itt esküdszektek, gyaláztak törvényt, tiportak jogot. Novemberben vörössel, vérrel a mágja lobogott. Novemberben géppuskák szórtak, tapostak tankok, a föld remegett. Novemberben gyilkoltak, öltek, november temetett. Novemberben sírnak az utcák, novemberben sírnak az emberek, novemberben Budán és Pesten nevetni nem lehet. Novemberben égnek a gyertyák, kicsinyek, tehetek, véznák és nagyok. Novemberben földig hajolnak a sötét kalapok. Novemberben csend van és béke, temető, fejfa, virág és kereszt. Novemberben könnyek köszöntik az elesetteket. Csend van, itt-ott a pernét, s az eltévedt éjjeli lepkét, magasba vágja az örtűz, erőre kapott lángja. A venyige sír, mintha jövője fájna, s újra sötét a csend. Hallod? Harang zúg, távoli város, leomlott templomából. Azt hinnéd, a csend egymára halállal. Nincs folytatása, pont, és nincs tovább. Pedig csendben élnek új csodák, s ez kapcsol össze, egy másik világgal. A csend is él, mozgalmas, mint az élet. A lét, minden zaja, benne piheg, mint fehér színben a többi színek, s mint alvó testben a holnapok harca. Nagy Imre. Maléter Pál. Losonci Géza. Tóth Ilona. Mansfeld Péter. Gimes Miklós. Mányi Erzsébet. Major Ernő.
küzdöttek a népség a szabadságharcosok. De ahogy gyengült az ellenállás, úgy erősödött a leszámolás. Vonatokon, teherkocsikon vitték a Szovjetunióba és a magyar börtönökbe az elfogottak ezreit. Reggelre nem maradt a téren, csak néhány szétlőtt barikád. Reggelre kőre alvat vérben, gurított füstből karikát. A hernyó talpon görgő nincsen, a csipke bokorból se Isten szólítgatott, csupán a délde rengett mindegyik levélem. Kihívón, jeges jelmezében, megint keletről fújt a szél. Elfogyott a lőszer. Körül tankok halált szórtak. Vasat, tüzet. Omlott a fal, füst gomolygott, s lángokban állt már az épület. Elfogyott a lőszer, de fehér zászlót nem tűztek ki. Nem adta meg magát, a 700 közül egy sem. Sorakoztak, s a himnusz dalolták a katonák. Vasba bújt ellenségnek zeng a himnusz, s ők állnak védtelen. Ha van még ember a szörnyű világom, ítéljen hát, ki a győzelem. A hóban apró lábnyomok szaladtak, s mint szádosó szalagnak lágy villanása, minden lépés fény lett, de túl a télen, kiégett sarkán megtorpant a nyom, s golyóvárt falon megalvat vérsödéd lett. Csak ennyi volt egy élet. A hóba nem szaladt tovább a nyom. Uram, bár fáj nagyon, de mégis elmegyek. Ifjúságom itt hagyom, de viszek erdőt és hegyet. Levegőt, lelket, szabadot, madárdalt, a föld szagát, szót, mint mondani szabadot, és lyukasz zászlót tépett glóriát. Haként összehajolunk majd, tépett lelkű árva magyarok, a visszatérés halk reménye hajt, de most még pár fáj, kint maradok. Uram, nehéz lesz nagyon, én mégis maradok. Túlélni majd hogyan fogom? Ez nekem is titok. Foggal, körömmel, szívvel, lélekben védve őrizem, csikordó csonttal reménnyel, szabadság hívő régi új hitem. És harcolok csendben, elbukva bár, megélve sok-sok üngyötött napot, szabadság nincs még, és messze már, Uram, én mégis maradok. Itt a kereszt. A hód alatt a kegyelet sárga. Itt a kereszt. Az örök őrült vakmerőséggel rohantak a tűzben. Azokért, akiknek szemeidre tépes zászlókat borítunk. Azokért, akik talán még ma is szívja a azokért. Érzem a hit diadalát, a bölcsességet, a reményt, a szeretetet. S pillanatokra mi lett volna? Itt a kereszt faragott fáján a megfeszített történelemmel. Thank you.
Azt láthatjuk, hogy a iskolások, a diákok méltóan megünnepelték, illetve emlékeztek 1956-ra, 56 gondolataira. Mit jelent ön számára 1956. október 23-a? 1956. október 23-a számára azt jelenti, hogy 8 éves kisfiú voltam, és hát a mi falunkban akkor Tiszarofon laktam. Mi azért éreztük a forradalomnak a hatását, miután apám a terményforgalminál dolgozott, és hát onnan vitték a terméket Pestre, hogy legyen a budapestieknek mit enni, és a mi falunkban Tiszarofon azért voltak olyan, ott is voltak forradalmárok, és mi azért átéltük azt, hogy nálunk hallgatták a Szabad Európa Rádiót, akkor különböző megmozdulások voltak, a tiszai kompon átkeltek a katonák, akik, amikor a hadsereg ugye szétoszlott, és ezek az élmények bennem maradtak, mi 8 éves kisfiúban, hogy ott azért nálunk azért független az, hogy nem Budapesten voltunk, és egy Jász-Kiskunszolnok megye itt településen éltünk, azért hozzánk is eljutott, és én is átéltem bizonyos formában. Hát nem voltak olyan éles harcok, mint Budapesten, de azért mi is éreztük az 56-nak a hatását. Mennyire volt nehéz 8 éves gyerekként, illetve utána, a forradalom után ezeket a gondolatokat önben tartani, hiszen akkor így minden családban az volt a jellemző, hogy semmit nem szabad kifele mondani. Hát szó szerint így volt, hát megkezdődött az átnevelés, az a gondolatoknak az átértékelése. Ugye mi mást éltünk meg utána valójában az iskolába, ugye, hát én elég kisfiú voltam, akkor másodikos, vagy inkább már harmadikos. Tehát én úgy gondolom, hogy azért hosszú ideig ezekről nem hallottunk, és hogy most visszagondolva a rendszerváltás után, amikor átértékelődött a forradalom, és már nem ellenforradalom volt, és akkor visszagondoltam a gyerekkori élményeimre, szóval visszaigazolták azokat az eseményeket, hogy igenis itt komoly, a magyaroknak a komoly ellenállása volt, és valóban a függetlenségért harcoltak azok az emberek, akik 56-ban próbálták Magyarországot ugye szabad köztársággá alakítani, hát sajnos nem jött össze. És 58 évvel ezután, most 2014-ben, hogy tulajdonképpen szabadon lehet ünnepelni 1956-ot, és a legfiatalabb generáció is, illetve a diákok is megemlékeztek erről kellőképpen méltóan, sőt már koszorúzni is lehetett az emlékműnél. Ez mekkora felszabadulást, ez mekkora szabadságot, milyen érzés jelent ön számára? Hát nekem azt jelenti, mint az elmúlt 25 évben, és már azért előtte is, azért kezdtük mi azért átértékelni a dolgokat. Tehát nekem ez egy megnyugtató érzés, hogy 56-ról ilyen szabadon megemlékezhetünk, és nagyon bízom abba, hogy az 56-nak a példája azért mindenki előtt, akik legalább átérték, vagy nem érték át, csak történelmből tanulták, mint ahogy Reisner Tamás is a beszédében mondta. Tehát azért elgondolkodhat minket arra, hogy szabadság és a függetlenség nagyon fontos, de azért ezt ne keverjük össze a túlzott liberális dolgokkal és a szabadossággal, mert ez nem egyenlő. Tehát a szabadságnak van értéke, és annak van súlya. Hát ezeket az értékekkel megőrizni nekünk, és nem a föltétlen mindenáron való állandó változtatásokkal, és semmi szükség nincs rá.